Sziasztok, jó reggelt! Reggeli smink. Reggeli készülődés. Először is hidratálom a bőrömet egy jó kis L'Oréal C-vitaminos arckrémmel. Tőlem ne várjatok ilyen high-end sminket. Nem vagyok sminkes, de azt gondolom, hogy aránylag azért, amit csinálok, azt jól csinálom. Mindenkinek szép jó reggelt! Először is hidratálom a bőrömet, mert muszáj. Természetesen a nyakat azt ne hagyjuk ki. Reggeli készülődés. Minden nap reggel 4-kor kelek én és a férjem. Mert van 2 kutyusunk, úgyhogy őket le kell vinni kora reggel. Ők már bent alszanak az ágyikóba. Utána fölteszek egy ilyen Clinique 50 faktoros hidratáló krémet, ugye, ami véd a sugárzás ellen és a nap ellen, mert gyerekek, nekem nagyon érzékeny a bőröm, és én olyan hamar felsülök, mint egy homár, tehát muszáj vagyok. Nem szoktam túl sokat tenni belőle, de viszont muszáj. Ezt még így rápakolom az arcomra. Jaj, gyerekek, hogy ez milyen jó. Én ezt annyira tudom nektek ajánlani, ezt a Clinique-vit. Ez valami isteni. Tehát az összes fényvédő közül én azt gondolom, hogy ez a Clinique a legjobb. Próbáltam már egy párat. Tehát megéri megvenni, megéri a pénzét, nem kell belőle túl sok. Ez a legjobb, hogy nem kell belőle túl sok. Viszont annyira jól hidratál, és egész nap nagyon jó hidratál, és nincs ez az olajos érzet. Kicsit olyan sűrű, az igaz, de nagyon jó beszívódik, nagyon jó beszívja az arcbőr. Na, következő lépés. Várjatok. Persze, hogy elfelejtettem mindent ide készíteni. Na szóval, vasárnap van. Nekünk ez munkanap, a vasárnapi nap. Ugye vasárnappal kezdődik nálunk a hét. Én nagyon szeretem ezt az Essence korrektort. Én már próbáltam sokat, vettem már L'Oréalt, vettem drágábbat. De én ezt az Essence korrektort, én ezt nagyon szeretem. Már nincs benne túl sok, de nem baj. Az utolsóig kihasználom, hogy semmi ne vesszen kárba. Én szoktam ide tenni a szemem alá. Mindenki másképp sminkel, tehát most erre nincs egy külön szabályzat, hogy ki hogyan mint. Nekem ez így vált be, én alapozót nem használok, mert hál' Istennek nekem a bőrömnek különösen problémája nincsen. De én ezt így szoktam csinálni. Teszek ide a szemem alá. Persze, hogy minden elgurul, és minden leesik. Akkor a reggel én ide is szoktam. És akkor teszek ide az államra. Majd lassan vennem kell egy újat. Gyerekek, én ezt eszem. Tényleg nem használok alapozót, én fölöslegesnek tartom. Jó, akinek problémás a bőr, az természetesen megértem, de hál' Istennek nekem nincs különösebb problémám az arcbőrömmel. Ez mondhatjuk úgy is, hogy szerencse. És ezután
fogom a kis beauty blenderemet, amit én nagyon szeretek, és szépen én ezt elütögetem. Remélem látszik. Nem szoktam egyébként nagy ügyet csinálni ebből a sminkből, attól függ egyébként. Nálam ez úgy szokott jönni, hogy amikor aznap reggel felkelek, hogy nekem milyen hangulatom van. Van olyan, amikor erőbb sminket teszek föl, valamikor enyhébb sminket. Most azt érzem, hogy nekem nincs szükségem erősebb sminkre. Most, meg ráadásul itt azt tudnotok kell, hogy nálunk itt Izraelben itt már nagyon nagy hőség van, tehát annyira nem is érdemes. Egyrészt nem tesz jót a bőrnek, ha túlságosan leterheled, és túl sok festéket pakolsz magadra, de én nem vagyok híva túl sok, nem tudom hány rétegű festéknek, mert nem tudom, a maszkos hatást érsz el vele. És akkor én szépen ide egy kicsit a nyakamra is lehúzom, oda, hova kell, kicsit egységesítem a bőrömet. De egyébként én elég hamar kész szoktam lenni, mert ez nekem már egy reggeli rutin. De aztán megírhatjátok nekem kommentbe, hogy ez nektek tetszik, vagy nem. Úgyhogy ez nekem minden reggel, ez egy ilyen kis rutin. Nem szoktam túl sok sminket feltenni, mert felesleges. Én nem gondolom, hogy ennél több kell. Annyira táskáim sincsenek, tehát nem nagyon kell mit eltüntetnem. Jó, azt tegyük hozzá, azért ez genetika is, tehát bizonyos szempontból szerencsém van, ami az arcbőrömnek a minőségét, ami az arcomat illeti, tehát hogyha a koromat nézzük, 40 fölött vagyok egyébként. Tehát ahhoz képest nincs okom panaszra. És amit én még nagyon szeretek, gyerekek, ez az Estée Laudernek a púdere. Imádom, gyerekek, ez olyan, mint egy... Ez a púder annyira finom, ilyen finom szemcsés, és én ezt nagyon ajánlom nektek, mert amikor fölteszem az arcomra természetesen ecset segítségével, egy annyira szép finist ad a bőrnek, olyan szépen kiegységesíti, hogy én ezt, ó gyerekek, szerelmes vagyok ebbe a púderben, én ezt nagyon szeretem. Én ezt nektek nagyon tudom ajánlani, természetesen aki megteheti. Biztos, hogy vannak márkák, olcsóbb márkák, ami ugyanúgy megteszi a hatását. Én már próbáltam sok mindent, de nekem, én úgy vagyok vele, hogy inkább adok a minőségre, mert nem tudom, volt már Essence, volt már nekem nagyon sok púderem, de nem vált be. De gyerekek, ez olyan szinten tartja magát egész nap. Egyébként nekem ilyen vegyes az arcbőröm, tehát ugye így T-vonalba így zsírosodok, homlok, de ez annyira jó kontrollálja ezt az olajosságot egyébként, de nem fényesedek ki napközben. Én ezt nagyon szeretem. És látjátok, hogy én ezt pikpak, én ezt fölteszem, nem csinálok ebből nagy ügyet, mert felesleges. Ezt nagyon egyszerű és könnyű feltenni. Nagyon rááll a kezemre. Én ezt pillanatok alatt így feltapogatom, beleütögetem, tehát én nem húzom, mert akkor az ugye az nem. Szépen, fokozatosan ütögetve, finoman a púdert, és utána megmutatom majd közelebbről, hogy néz ki az arcbőröm. És nagyon jól fed ráadásul. Én ezt nagyon szeretem. Nekem már volt Dior púderem is, de megmondom őszintén, hogy nincs túl jó véleményem. Lehet, hogy valakinek az válik be. Nem vagyunk egyformák. Kinek mi a jó? Nem egyforma az arcbőrünk, nem egyforma az ízlésünk. Kinek mi, kinek hogy, ki mit engedhet meg magának, én ezt megértem.
De nekem személy szerint ez az Estée Lauder, ez egy isteni királyság, egy császárság, mert én nagyon szeretem, egy gyönyörű, tehát nem is látszódik az arcbőrön, hogy igazából te ezt föltetted az arcbőrödre. Abszolút nem látszik. Hát én is szoktam egy picit ide a szemem alá is felrakni. Ide az álcsúcs, hát jó, itt van egy picit valami, de hát az nagyon minimális, de nagyon jól elfed, nagyon jól fed. Na, ez itt micsoda. Télen azért merészebb vagyok, ott már azért nem szoktam többkor, ugyanúgy ezt a szisztematikát követem, korrektor, púder, kész, nem kell ennél több, fölösleges, tömíti a porosokat. Természet, akinek problémás bőre van, annak azt mondom, hogy oké, egy erősebb fedésű alapozó, de én nekem az a személy szerinti véleményem, hogy felesleges. Tehát amikor valaki magára pakol 5-6 réteg festéket, én ebbe a primerbe se nagyon hiszek, megmondom őszintén. Ez egy nagyon jó reklámfogás, de én azt gondolom, hogy túl sok mindent nem változtat. És akkor most mutatom nektek közelebbről. Látjátok ezt, hogy mennyire szép? Mennyire szép finisse van, milyen szépen egységesíti a bőrt. Látjátok? Imádom ezt a púdert. És ennél több nem is kell. Ennyi. Korrektor, ez a jó kis Estée Lauder púder, és ennyi. Semmi más nem teszek a képemre kora reggel, fölösleges. Tehát, ha látjátok, van némi pici ragyogása, de mégis milyen szépen egységesíti a bőrt. Nagyon szeretem, imádom. És aztán jön a bronzosító. Ez szintén egy Estée Lauder. És a 02-es médium árnyalatot használom. Ez pont elég nekem, mert én nagyon fehérbőrű vagyok. Nem is óhajtok barna remni, tehát én nem járok szoláriumba, nem is járok napozni. Kijárhatnék én a tengerre, de gyerekek, én homára sülök, tehát nekem nem való. Én és a nap nem vagyunk barátok. Tehát lehet akár milyen drága, bármilyen magas faktorú krémet pakolok magamra, én homára sülök, és nekem én nagyon óvom a bőrömet a napfénytől. Oké, D-vitamin, stb., de azt másképp is meg tudjuk oldani. Na most, ami a bronzosítót illeti, kicsit így szoktam csinálni, és ezt is ilyen ütögető mozdulatokkal. Először itt oldalt, felviszem teljesen idáig, és utána picit ide az pofacsontomra, kicsit így oldalt. Gyerekek, annyira jó színe van. És nem az az erős, nem az a túl sok, pont annyira bronzosít, és pont annyira ad szint az arcbőrnek, amennyire szüksége van. Tehát nincs ez a masz hatása, nincs, kicsit ez a napsütötte, tehát azért nem az a túlzásba vitt, hogy most én nem húzigálok, hogy ide, meg oda, meg annyira fölösleges, gyerekek. Így is nagyon szép hatást tudtok elérni egyébként. Ez olyan természetesebb. Én szeretem, amikor az én bőrömnek ilyen natúr, szép finisse van. Én ezt nagyon szeretem. Egyébként ezt javaslom nektek, hogy egy picit ide a fültőnél, és ide az ára is egy kicsit húzzátok le. Mert ha csak idáig bronzosítotok, akkor az úgy nagyon nem mutat szépen. És konkrétan ezzel is mindjárt készen vagyok. Úgyhogy ennyi.
Legalábbis most úgy látom, hogy ez így bőven elég. Ennél több nem is kell. Csak mutatom nektek közelebbről. Látjátok? Pont annyira bronzosít, pont annyi színt ad, ami még nagyon ízléses, nagyon szép. Lássátok még ide a halántékra. Picikét még javítunk rajta. Hogy. És akkor még itt egy kicsit a homloktőbe, és ennyi. Látjátok, hogy mennyire szép? Az a nagyon finom, az a nagyon meleg, az a nagyon kellemes. Ennél több nem is kell szerintem. Még lökök egy kis szempilla, spirált rúst, és kb. Ennyi. Nem szoktam ebből nagy ügyet csinálni. Nyáron tényleg nem szeretem az erős minket, nem szeretem a túl sok festéket. Ráadásul ugye itt azért 40 plusz fokok vannak most már. Meg nagyon magas a páratartalom, tehát teljesen felesleges. Én nem szeretem túlzásba vinni, az arcbőrömet sem szeretem túlságosan leterhelni. Vigyázzunk az arcbőrökre, csajok, mert nagyon sokat számít, hogy ki ezt hogyan. Én szoktam használni ilyen szempilla primert, nem mindig, van amikor nem teszem föl, most van kedvem hozzá, felteszem, hogy szép, hosszabb pillákat tudjak csinálni, majd azt is megmutatom, hogy milyen szempillaspirált használok, amit nektek nagyon merek ajánlani. Én nagyon sok márkát kipróbáltam, ez legyen Lancometól kezdve, L'Oreal-tól kezdve, bármi, de ez a szempillaspirál, hát ez veri az összeset. Nagyon jó minőség, nem mondom, hogy olcsó, de megéri az árát, mert ez valami csoda. És én csak vízálló szempillaspirált használok. De hogy ennek mi az oka? Nem tudom miért, de hogyha egy nem vízálló spirált teszek föl, gyerekek, szó szerint, mint a pandamaci, úgy nézek ki. Tehát egy-két orr, és így bepandásodok. Nekem lepotyog. Valamiért nekem nem működnek ezek a sima spirálok, nekem csak a vízálló spirál az, ami működik. De legalább nem leszek pont a nap végére. És egész nap nagyon jó tart. Szépen ezt a kis primert felvisszük. Azt nem mondom, hogy túl hosszúak a pilláim, de ezzel egy kicsit rásegítek, de azt sem mondom, hogy túl rövidek. Viszont szeretem kiemelni a szemem. Nem kell mindig feltétlenül ahhoz egy számsmink, hogy szépen ki tud emelni a szemeidet. Bocsi, hogy ezt így csinálom, de csak így látok. Hát a szempillámmal el tudok bíbelődni. Aztán utána, ami egy kicsit úgy félre megy, azt majd én szépen fülpiszkával, sminklemosóval, nagyon gyönyörűen, csodálatosan ezt itt le tudom szedni, de egyelőre elsődlegesen ezzel nem foglalkozok. Hanem azzal foglalkozok, hogy egy gyönyörű, szép szempillát tudjak kreálni magamnak. Mondjuk erre több jutott. Az is lehet, hogy csak a fény miatt látszik úgy, mert viszont én meg magamnak másképp látom. Na, jöhet a spirál. Na gyerekek, ez a Clarins
Clarins vízálló szempilla spirálja. Ó, gyerekek, imádom, imádom. Én ezt újra fogom venni. Megmutatom. Neki ilyen, nem is plastik, ilyen sima keféje van. Kicsit nagy rám a gyűrű. Nagyon jó az applikátora, és nagyon jól lehet vele festeni. Tehát nem tapasztja össze a pillákat, nagyon szépen szétválasztja, egységesíti, nagyon szeretem. Nagyon jól lehet vele dolgozni. Én nem tudom, ti hogy vagytok vele, de egy sminket hamarabb megcsinálom, mint a szempillámat. Hát, hogy ki mennyi réteget tesz föl, ez mindenki maga dönti el, ez függ attól, hogy milyen a szempillaspirál, függ a minőségétől, függ a festéktől, függ sok mindentől. Én azt gondolom. És nagyon szépen szétválasztja, tehát tényleg nem ragasztja össze. Én nagyon szeretem. Csak már lassan kezd kifogyni. Amit tudjátok, mit szeretnék most kipróbálni legközelebb? Az Yves Saint Laurentnek a vízálló szempilla spirálját. Én most nagyon néztem róla videókat, és néztem, hogy mik a vélemények, és meg kell, hogy mondjam, engem nagyon meggyőzött. Úgyhogy legközelebb most ezt az Yves Saint Laurentnek a vízálló szempilla spirálját óhajtom kipróbálni. Igaz, hogy van belőle 3 fajta, de valamiért mindig jó ráérzek, hogy melyik kell nekem. Viszont ennek a Clarinsnek is van 2 fajta vízálló szempilla spirálja, de ebből ez ami... Oh, isteni. Amit én nagyon szeretek. Hát igen. Nem szoktam műszempillát használni, nem is szeretem, irritálja a szememet, tehát én nem szoktam semmilyen mű- és mesterséges dolgot használni, nem is óhajtok, nem vagyok ezeknek a híve. Én azt gondolom, hogy nekem ezek nélkül is megoldom az én külsőmet. Nem ítélem el azt, aki használja. Mindig azt tegyétek, amiben jól érzitek magatokat. És ne érdekeljen, hogy ki mit mond. Ne foglalkozzatok vele. Ha nektek azt tetszik, ha ti úgy érzitek jól magatokat, akkor tegyétek, csináljátok. Soha ne foglalkozzatok azzal, hogy ki mit mond rá. Mindig tegyétek azt, ami jól esik. Mindig csináljátok úgy, ahogy nektek jól esik. Ami nektek örömet okoz, és nem kell semmi mással, senkivel se foglalkozni. Engem se érdekel, hogy igazából, hogy most ki mit mond, meg hogyan mond. Nem. Nekem ez így jó, nekem ez így tetszik. És ennyi. Nem kell vele foglalkozni. Fölösleges. Nem tudunk mindenkinek megfelelni. Mondjuk én speciál senkinek nem akarok megfelelni, én magamnak akarok megfelelni, magamnak akarok tetszeni meg a férjemnek, és akkor itt bezárult a kör. Azt, ha kapok egy bókot, dicséretet, természetesen nekem az nagyon jól esik, mert melyik nőnek nem esik jól, de ettől függetlenül engem nem érdekel, hogy ki mit mond. Abszolút nem érdekel, hogy ki mit mond. Nekem az úgy jó, én úgy érzem magamat jól, kész, ennyi. Nem kell ezzel foglalkozni. Kritizálnak, kritizáljanak. Tudod, még kritizál, mert irigy rád. Na, bocsánat.